Első ekloga. Quip ubi fas versumtque nefas, tot bella per orbem, tam multis celerum facies. Vergilius. Régen láttalak erre. Kicsolt a rigók szava végre. Hallgatom, úgy teli zajjal az erdő. Itt a tavasz már. Nem tavasz ez még. Játszik az ég. Nézd csak meg a tócsát. Most lágyan mosolyog, de ha éjszaka fagyköti tükrét rád vicsorít. Mert április ez. Sose higgy a bolondnak. Bár elfagytak egészen amott a kicsiny tulipánok. Miért vagy olyan szomorú? Nem akarsz ideülni a kőre? Még szomorú se vagyok. Megszoktam e szörnyű világot. Annyira, hogy már néha nem is fáj. Undorodom csak. Hallom, igaz, hogy a vadpireneusok ormain izzó ágyúcsövek feleselnek a vérbefagyott tetemek közt. S medvék és katonák együtt menekülnek el onnan. Asszonyi had, gyerek és öreg összekötött batyúval fut, s földre hasal, ha fölötte keringeni kezd a halál, és annyi halott hever ott, hogy nincs, aki eltakarítsa. Azt hiszem, ismerted Federicót. Elmenekült, mond. Nem menekült. 2 éve megölték már Granadában. García Lorca halott, hogy senki sem mondta nekem még. Háborúról oly gyorsan iramlik a hír, s aki költő, így tűnik el. Hát nem gyászolta meg őt Európa. Észre se vették. S jó, ha a szél a parást kotorászva tört sorokat lel a mágia helyén, s megjegyzi magának. Ennyi marad meg majd a kíváncsi utódnak a műből. Nem menekült. Meghalt. Igaz is, hova futhat a költő? Nem menekült el a drága Attila, se csak nemet intett folyton erendre. De mondd, kisiratja, hogy így belepusztult. Hát te hogy élsz? Visszhang jöheti szavaidra e korban. Ágyud örej közt. Üszkösödő romok árva faluk közt. Írok azért, s úgy élek a kerge világ közepén, mint ott az a tölgy él. Tudja, kivágják, s rajta fehérlik bár a kereszt, mely jelzi, hogy arra fog írtani holnap már a favágó. Várja, de addig is új levelet hajt. Jó neked. Itt nyugalom van. Ritka a farkas is erre. S gyakran el is feledett, hogy a nyáj, amit őrzöl, a másé. Mert hisz a gazda se jött ide hónapok óta utána. Áljon az ég. Öreg este szakad rám, még hazaérek. Alkonyi lepke lebeg már. Spergeti szárnya ezüstjét. 1938.